Meglátogattam az egyelőre egyetlen prágai Lego Store-t, ahol rögtön meg is csodáltam Minas Tirith. A bolt legérdekesebb része a prágai Vencel téren álló Szent Vencel szobor Legóból épített mása. Szent Vencel a cseh államiság jelképe és Csehország védőszentje. A dolgozóktól megtudtam, hogy Vencelt és lovát mindig feldíszítik valami aktuálissal, épp tavaszi virágos díszítése volt. Mosolyog és beszél is. Tolik krásných kníh a zemišťovské, no to mě poskládají. A mögötte lévő oszlop egyik oldalán a Prágai Nemzeti Múzeum, a másik két oldalon pedig további híres cseh épületek épített képei kaptak helyet. Itt vannak közelebbről is. Pótoltam a pótolnivalót, láttam egy fejem pörgő pókembert, és megnéztem még néhány frissen kiadott készletet. Majd tekintetemet a Star Wars falra vetettem, ahonnan jól meg is mentettem Darth Vadert az árválkodástól. Majd jöhettek a pecsétek. És most már elmondhatom, hogy